Szép jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! A most készülő videót az MÜD Művelődési Ház és Könyvtár támogatta. Ti is halljátok a régi szép idők hívó szavát? Egy menedék, ahova elbújhattok a jelenkor elől, és erőt meríthettek a nehezebb időkben. Hölgyeim és uraim, egy kis időutazásra invitálnám önöket a 2000-es évek világába, nem csak rendszerváltási gyerekeknek. Kérem, készítsék elő menetjegyeiket, nem sokára indul a nosztalgia vonal. Beszállás! Képzeld el, hogy még 1999-et írunk. Még általános iskolába jársz. Káros szenvedélyeid még nincsenek, de az életet már nagy kanállal kapcsolod. Az ellenőrző egy kis füzetke, az osztálynapló pedig egy hatalmas könyv, amiben még a legbátrabbaknak sem volt merszük belenézni a tanár után kívül. Hogy is tudtok, mi van benne? Az internet még kiváltságnak számított a maga 56 kbit/s letöltési sebességével és a betárcsázós csatlakozásával, ami időnként el is dobott. Egy nagyobb képet több mint fél perc alatt töltött be, márha egyáltalán. De abban a korban nem igazán volt mire rákeresni a kedvenc filmjeid és zenekarok weboldalán kívül, ahova háttérképet lopni jártatok fel az infóteremben vagy a könyvtárakban. Semmi nem volt biztos az életben, de hogy a barátaid ott lesznek neked, az hétszentség volt. A mobiltelefonok még elvétve, viszont a vezetékes telefonok már úgy nagyjából minden háztartásban megtalálhatóak voltak, ahol lecsekkoltuk a pajtit hollétéről, mielőtt útra keltünk volna 2 utcával arrébb. Biciklire föl, ott az egész nap. A presztáblák csak az autósokra vonatkoznak. Minél látványosabb volt egy tiltótábla, annál nagyobb volt a valószínűsége, hogy ki fognak onnan paterolni titeket. Bevettétek az útszéli energiaitalt, aztán mentetek tovább. Nem, még nem. Míg sötétedéskor fel villant az utcai lámpa, aminek egyértelmű jelzése volt arra, hogy húzzál hazafele, mert anyád megöl. De ha esetleg úgy adódott, hogy a téren megpihenvén összefutottatok egy másik társasággal, része lehettél egy hatalmas beszélgetésnek, amit a körülmények teremtettek nektek. És még ezzel szuper dolog tette igazán színessé a gyerekkort. Foci, urbexelés, horgászat, egymásnál tanyázás, közös ünneplés, kinek vannak hülyébb ötletei. Csupa jó dolog, amivel a gyerekkorodat teljesnek érzed. Ám valamit nem láttál jönni. Ugyanis beköszöntött az ezredforduló meg annyi újdonságot hozva magával. Ugyanis a technika olyan rohamosan elkezdett fejlődni, hogy alig bírtál vele lépést tartani. Igen, bekerültek az életedbe a PC és a konzoljátékok. GTA, Metal Gear Solid, Alien vs Predator, Jedi Knight 2, Max Payne, Hitman, Doom 3, természetesen másolt CD-ket, mivel senkinek nem futotta a zsebpénzünkről a 6000 forintos eredeti játékra, de ezzel nem volt baj, hiszen mindig volt valaki a suliban, aki ezzel seftelt. Szükséged van valamire? Mit van? Megszereztem az Alien vs Predator 2-t, meg a Diablo 2-t. PS játékod nincs? Attól függ, ki kérdezi. Csippelve van a PS-ed? Nem. Akkor felejtsd el. Akkor... Ha bár ismerek valakit, aki megcsippeli neked. Menjél? Nem tudom, nem beszélünk. Senkit nem zavart a felbontás és a frame rate, a 640x480 felbontáson minimum grafikán is laggolt, mint a szar, de fut, és ha fut, akkor kipörgetitek. Viszont az az életforma inkább csak összekovácsolt benneteket. Egy pénteki napon a suli után bevásároltatok rákcsából, chipsből, egy random haverhoz átmentetek, valaki játszott, a többiek pedig a háttérben kommentálták azt, ami a képernyőn történik. Szenté avattátok, aki a helikopteres küldetést átvette a GTA San Andreasban. Na, az volt az igazi livestream, anélkül, hogy... Várjál még. Viszont kiemelném a Tony Hawk Pro Skater 3-at, ami szerintem valamit kulturálisan is elindított annak idén a tornyokban, csak hallgassátok a menizenét. Még nem volt internetünk abban az időben, de mégis könnyen felfedezhetőek voltak a zenekarok, hiszen léteztek zenecsatornák.
MTV, nem az, Viva, és ott volt a nagy kedvencem, a Music Box. Egy független zenecsatorna, ahol a Crystal, a Simplu, az Ozone, Eminem, a Podödö, Avril Lavigne, hogy kell ezt kimondani? A Last Ketchup, a Nox mellett bőven volt hely még másféle bandáknak is, mint a Busted, a Linkin Park, a Sam 41, magyar vagyok, Creed, Tankcsapda, Pod, Nickelback, és éjféltől vette kezdetét az igazi Kánaán. Rammstein, Slipknot, Cradle of Filth, Bodom, és 2003. Az internet már létezik, de még a sajtó is működik a maga módján. Az ifjúsági magazinok, amik tömve vannak a kedvenc énekeseinkkel, zenekarainkkal és színészeinkkel. És még 1001 dolog, ami igazán menővé és emlékezetesé tette azt az időszakot, és valószínűleg már alig emlékszik rá bárki is. Például a Walkman, ami magnókazettát játszott le. 2 darab kétás elemmel működött, a korábbiaknak a mérete és súlya olyan volt, mint egy féltégla, és a vonaton is úgy adta az interferenciális zajt, mintha a zene része lett volna. A Discman, ami a Walkman hibáit hivatott kiküszöbölni. Legalábbis szerettem volna. A Tamagotchi, amiben egy virtuális élőlényről kellett gondoskodni. A rágótartó óra, az a kis vödröcske, ami tartalmazott egy gumiból készült valamilyen apró testrészt, meg egy valamilyen színű takony, ami csak gusztustalanabb lett a hoztól, meg a szaktól, hogyha nem nyitottak ki egy meghatározott ideig. Cartoon Network, Minimax, Nickelodeon, a Sailor Moon fél 5-kor és a Dragon Ball fél 6-kor minden hétköznap az RTL Klubban. És minden szombat reggel Kölyök Klub Jónás Ritával. A Teletubby, a Pokémon csupa interaktív móka és kacagás. Egy világ, ahol a falakat graffitik díszítették, görkodik, gördeszkák és BMX-eket kísérte, a korszellemet átítató skatepunk, nu metal és rap, és semmi más nem számított, csak a szabadság és a tini szerelem. Amikor minden tökéletes volt. A középiskolás évek kezdete egyfajta kilométerkő volt az életetekben, amikor minden haver más iskolába, más városba, sok esetben még kollégiumba is került. És a kedvenc zenekaraink is elkezdtek megváltozni. A Subliminal vs. Vol 3, a Hate Crew Death Roll, a Mesmerize, a Menace to Midnight talán hírnöke volt az aranykor leköszönésének, amiből talán nem is realizáltál sokat még. Azon kapod magad, hogy betöltötted a 20-at, hajas fejbőre kikerültél a tinédzser korszakodból, tanulsz, mint egy jó pap, dolgozol, mint a güzű, a régi és az új barátaiddal pedig igazi partiállatokká váltatok. Új csapatok jelennek meg a színtéren, más stílusirányzatokkal, miközben a régi kedvenceitek már nem azok, akiknek megismertétek őket, már ha egyáltalán együtt maradtak. Szóval büszkén húztak kesztyűt, üttivágnyasok, túlértékelt, zöldfülűt, akiknek finguk sincs arról, hogy mit jelent ez az életforma. Én azt mondom, Dimebag a legjobb gitáros a földön. Nem. Mindenki tudja, hogy John Petrucci a legjobb. Dimebag. Petrucci. Szerintem azért Tim Henson is odaver. Elmész kicsoda, gyerek, vidd már innen a megfejeled, meg ki beszél ez itt nekem, nem is tud gitározni, bassz meg. Ismerős. És ez az a pont, amikor rájössz, hogy egy véget ért időszak volt az otthonod. Hiába jelennek meg új Need for Speed játékok, mindegyik szar lesz, mert egyik sem úgy épül föl, mint az Underground 2 vagy a Most Wanted. Hiába jelenik meg Slipknot lemez, az sem lesz jó, mert egészen máshogy épül föl és hangzik, mint az Iowa vagy a Slipknot. De ha esetleg van olyan zenekar, ami hű marad a régi stílusához, arra meg ráhúzzák a vizes lepedőt, mondván, hogy nem képesek megújulni. Érdekes ez a téma, ez majd egy másik videó. És végül eljutottunk 2020-ba a 3X Tourra. Emlékszel, amikor 2005-ben az 1985-ös rocklemezeket aparoknak apostrofáltad? Már csak azért kérdezem, mert most 2025-ben a 2005-ös kedvenceiddel te is aparokker lettél! Yeah! Az a világ, amiben boldogok voltunk és felnőttünk, az a generáció teremtette meg nekünk, akiknek most 2025-ben a helyére kerültünk. És a legrosszabb, amit tehetünk, hogy a hajánál fogva próbáljuk visszaráncigálni a régi szép időket, szerintem.
Ha fülvérzést kapsz azoktól a bandáktól, amik 2010 után láttak napvilágot, és komolyan nem érted, hogy képesek rajongani a mostani underground bandákért, légy magaddal őszinte és vald be, hogy nem igazán ismersz egyet se. Őrizzük, ápoljuk, időnként látogassuk meg a régi szépülők építményét, amiben jól éreztük magunkat, ahelyett, hogy a mostaniakat ostromoljuk. Igen, nekem se igazán tetszik a Need for Speed Payback-nek a játékzenei listája, ami messze kerüli a régi drum and bass és metal zenei vonalakat, de leszarom. És nem azért, mert ennek a csókának olyan hangja van, mint Chesternek. Összegezve, kedves tinédzserek, ti most abban a szerencsés helyzetben vagytok, amiben mi voltunk 20 évvel ezelőtt. Ez az időszak nekünk sem volt hibátlan, sőt, bizonyos részei kifejezetten szarok voltak, de bőven elég volt ennyi idő ahhoz, hogy megszépüljenek ezek az emlékek. Éljetek, mert innentől kezdve kemény időszak vár rátok. És ha erő kell a helytálláshoz, azt most tudjátok magatoknak összekraftolni. Mi veletek vagyunk. Kedves X generáció! Innen és a többi milleniumi nevében is szeretném megköszönni, hogy megteremtettétek nekünk azt az érát, amiben igazán boldogok voltunk és jól éreztük magunkat. Még ha nem is értettünk egyet veletek, és nem is kézenfogva, de átvezetetek minket egy korszakon, amiről azt gondolom, hogy életünk meghatározó időszaka volt. Nektek köszönhetjük a 2000-es éveket, aminek emlékét őrizzük és ápoljuk. Még egyszer köszönjük szépen! Ti hogy értitek meg az aranykorszakot? Várom a kommentekben. És annyi lett volna mára. Én nagyon szépen köszönöm, hogy eddig velem tartottatok. Remélem találkozunk legközelebb is. Ahoy!